Sziasztok, üdvözlünk mindenkit, ez itt a pestisrácok.hu Mi kérdezünk című műsora, mai vendégünk pedig Szalai Piroska, munkaerőpiaci szakértő, üdvözöljük itt körünkben. Üdvözlöm én is Önöket és a nézőinket is. És hát nagyon érdekes témába csöppenünk most bele, hiszen Dobrev Klára és a DK Gyurcsány Ferenccel együtt mindenbe is belekötött, folyamatos grafikonokkal, táblázatokkal érkeznek, na de ahogyan ismerjük őket, valójában itt elég nagy problémák vannak a táblázatokkal és grafikonokkal, főleg ami mögötte van, és hát megszülettek a valódi grafikonok, amit Szalai Piroska prezentált, és egy most már nagy sikerű sorozatban már közzé is tették, ugye a Mandineren jelent meg, illetve hát nagyon érdekes, hogy Dobrev Kláráéknál is, ahogy járják az országot és készülnek az önkormányzati választásokra, fogynak a témák, mert hogy egyre több helyen csapják le a labdát, illetve hát ön csapta le a labdát, és azért ez egy elég fájdalmas dolog, ha valaki ekkora hazugságukba keveredik, de hát nézzük is a témákat, mert hát ugye itt a családtámogatás, infláció, minibábér, nyugdíjak, átlagkereset, mindennel foglalkoztak Gyurcsány Ferencék, amivel 2015 kormányon nem sikerült, most megint a szép szavakat vették elő, de hát mi a valóság, és akkor végig is mehetünk minden témán, mert hogy hazugságból bőven akad, és cáfolatból is. Igen, hát én megpróbáltam mindent cáfolni, amivel éppen ott találkoztam a két beszéd alatt. Ugye Szombathelyen kezdődött ez a roadshow, ez a kampányrendezvény körút, és Szegeden volt a második eseménye. Mind a két alkalommal ugyanazokat a témákat dobálta be Dobrev Klára, és ezek a témák érdekes módon mindegyik olyanok, ahol a mínuszpontunk, a legrosszabb pontunk, a negatív pontunk az 2010 előtt volt, és szép folyamatosan emelkedünk, javulunk értelemszerűen. Igen, amit említett, minden téma. 7 darabból álló cikk sorozatunk volt a Mandineren, múlt héten, meg talán még tegnap is. A tegnap jött ki az utolsó, a 7. szám, és ebbe a 7 számba 10 témát 10 féle másik grafikonnal mutattunk meg. Az első az a keresetek volt, illetve hát ő azt mondta, hogy a fizetéseink a második legrosszabbak Európába. Szerintem ezt sokszor hallottuk már, csak nem volt ilyen szépen fölrajzolva, mint ahogy az ellenzéktől sokszor hallottuk már, mint ahogy Dobrev Klára mondta, hát nem így van. A legutolsó, legfrissebb adatok szerint a 2022-es magyar átlagkeresett vásárlóértéke akkora, hogy utánunk még 8 ország van az Európai Unióban. Tehát akárhogy nézzük, hogy ha 8-an vannak utánunk, akkor mi a 19-ek vagyunk. Voltunk a végén, de onnan már följöttünk a 19-re megint. A 19. hely meg akárhogy nézzük is már a középmezőny. Ehhez képest Dobrev Kláraék azt mondják, hogy talán utolsó előttiek. Állítják, hogy Bulgária van utánunk. Hát egyébként most a legutolsó adatok szerint nem is Bulgária az utolsó, hanem már Szlovákia sajnos átlagkeresett vásárló értékébe a tavalyi év szerint. Úgyhogy innentől csak azt tudjuk mondani, hogy Dobrev Klára de a grafikonra is fölírta, hogy ő nem is a legfrissebb adatokkal dolgozik, hanem egy korábbi évvel. Több ilyen grafikont rajzolt, ahol nem a legfrissebb számokból dolgozott értelemszerűen. Hát a kereset is ilyen. És a kereset jelen pillanatban. A tavalyi évben azért volt érdekes nagyon a kereset, mert a reál keresetünk, tehát a kereset vásárlóértéke, az nálunk volt egyedül pozitív, tehát nagyobb volt a keresetemelkedés, mint az éves átlagos infláció. Az Európai Unió többi országában ilyen nem volt, tehát tényleg lépegettünk előre. Aztán másik ilyen témája volt, a második téma az a minimálbér. Minimálbérről is azt mondta, hogy a második legkisebb Európában a magyar minimálbér. Hát a 2023. január 1-jei adat az utolsó az Eurostaton, ott még 6 ország van mögöttünk, és eurocentre annyi a minimálbérünk vásárlóértéke, mint a cseheké. Jó, ott csak 22-ek vagyunk, nem 19, de azért ott is a középmezőnyhöz közelítünk évről évre értelemszerűen. Vajon milyen statisztikákból dolgozhatnak, hogyha folyamatosan kilóg a lóláb, és ugye mindenhol azt mondják, milyen rendesek voltak, hogy még Bulgária mögöttünk van, tehát hogy még ezt is megengedték, de alapvetően talán azt tűnik a legveszélyesebbnek ebben, hogy elküldenek egy üzenetet, kitesznek egy grafikont, mintha az egy tényszerű dolog lenne, és ezt nagyon sokan lehet, hogy el is hiszik. Tehát ez ellen azért érdemes pontosan olyan grafikonokkal is tényekkel fellépni, ami a valóságot mutatja valódi statisztikák alapján. Abszolút, és én is úgy érzem egyébként, hogy egyre több olyan üzenet kerül be
mondhatnám, hogy fake news, kerül be adatokból, statisztikákból alátámasztva, vagy legalábbis úgy mutatják, hogy alá van támasztva, ami vagy fél információ, tehát csak felét mondják el a tényeknek, vagy régebbi adattal dolgoznak, ahol még rosszabbak voltak a mostaninál az eredményeink. Nem a friss folyamatot mutatják be, nem mutatják, hogy javulás van, vagy olyan számokat tesznek ki, amit én nem is látok konkrétan az Eurostaton, pedig azért az Eurostat adatbázisai nagyon-nagyon szerte ágazóak, de azért el lehet bennük igazodni. Hát, hogy milyen szakértőik vannak, ezt én nem tudom megmondani alapvetően, de valószínűleg tartom, hogy a szakértő rajzolhatja a grafikont, és nem Dobrev Klára keresgéli úgy, mint én az Eurostaton az adatbázisokat. Hát ilyen szakértőik vannak. Voltunk, szinte minden témában voltunk legrosszabbak egyike is. 2010 előtt gondolom. Hát pontosan, meg 2010 környékén, tehát azért mi a nagyon mínuszból indultunk el fölfele. A reálkeresettől kezdve minden olyan témánk volt nagyon rossz, termékenységi ráta, ezt talán sokan tudják. 2011-ben volt a eddig mért magyar adatok közül a legalacsonyabb. És most meg ott vagyunk az EU átlag fölött már. De keresetekkel is ugyanígy vagyunk, ahogy az előbb mondtam, hogy most már a középmezőnyben vagyunk, és remélem, hogy tudunk előrelépni még ebbe. A COVID alatt előreléptünk. Nagyon kevés olyan ország volt, aki a COVID alatt nem romlott, hanem előrelépett. A tavalyi háborús esztendőben is előreléptünk. Most a tavalyi évben előztük meg az átlagkeresetben Csehországot és Portugáliát. Tehát, hogyha szépen-szépen mindig lépegetünk előre, mindig egy picit jobb a javulásunk, mint a többi tagországé, vagy a legjobbak egyike vagyunk, ha nem is minden tagországnál vagyunk jobbak, akkor azért azt hiszem, hogy a folyamatok azok teljesen jók. Sok olyan elméleti szakembertől, de nem csak magyartól, amerikaitól is, tehát nem csak európaitól, nem csak magyartól, amerikaitól is láttam, olvastam mostanában olyan anyagokat, hogy divat lett félremagyarázni a statisztikákat. Na most, hogyha a statisztikáknak a erejét rossz irányba fordítjuk, tehát félremagyarázzuk az egészet, akkor pontosan azt a segítséget, amit meg tudnának adni ahhoz, hogy jó fejlesztések induljanak, azt vesszük el. A statisztika segít bennünket. Nem szabad negatív konnektusba beletolni, azt hiszem. Többször sem alávaló dolog, mert hogyha egyrészt belegondolunk abba, hogy azok, akik valójában tönkretették az országot, és azóta ezt kell visszaépíteni, és erre ugye a statisztika is bizonyítékot ad, hogy honnan indultunk és hova jutunk, azok az emberek beszélnek arról, hogy tönkreteszik az országot, és hoznak egy hazug statisztikát, tehát hogy ha kicsit lefordítjuk egy egyszerűbb nyelvre, akkor egy nagy hazugságot nyakon öntenek egy kamu statisztikával, és ezt kiteszik sokszor forrás nélkül, miközben, ahogy itt láttuk is itt a grafikonokon, hogy valami egészen más dolog történik, mint amit ők mondanak. És valójában igen, azt, amit ők elértek 2010-ig az ország tönkretételével és a csőd közeli helyzettel, azt sikerült szépen lassan, nyilvánvalóan minden szegmensben lehet még fejlődni, csak nagyon furcsa, hogy pont azok az emberek beszélnek arról, akik az egészet előidézték, és akik mindig lefele vitték a statisztikát. Abszolút. És most pedig egészen más. De hát ugye itt a grafikonokon láttuk az inflációt, élelmiszerinflációt, tehát itt ugyanez a helyzet, ugyanolyan hazugságok. Teljesen, tehát az élelmiszerinflációnál is egy korábbi hónap adatait teszi föl, és villogtatja, hogy Magyarországon a legnagyobb az élelmiszerinfláció, 45%. Igen, Magyarországon nagyon magas az élelmiszerinfláció jelen pillanatban, viszont most már 11,1%-ponttal kevesebb volt az áprilisi érték, mint a csúcsértékünk a decemberi. Folyamatosan csökken az élelmiszerinfláció is. Magyarországon a teljes infláció nem az élelmiszer árucsoporté, hanem a teljes infláció sokkal később indult meg, mint más országokban. A teljes inflációnk csúcsértéke 25% fölött volt, de 25%-os értéket mért Észtország is, meg a Baltikum országa is, csak pár hónappal korábban. Most ők már lefele mennek az inflációs
görbén, az inflációs folyamaton. És ugye ő az inflációt, meg az élelmiszerinflációt azt arra hozza példaként, hogy egyedüli megoldás az infláció letörésére, hogyha eurót bevezetünk. Hát én azt gondolom, hogy ez pont nem lesz megoldás, mert a Baltikum országai mind a három euróban fizet, és mégis volt 25%-os összesített infláció a balti országokban is, Észtország, Lettország, Litvánia. A tavalyi évben, a 2022-es teljes évre vonatkoztatva, épp azért, mert nálunk ősszel indult meg az infláció, az átlagértékünk a negyedik volt, tehát nem a legmagasabb volt. Ők voltak előttünk, ezek az országok voltak előttünk. A idei évben is jó lenne értelemszerűen, hogyha, ugye most itt az év elején vannak a magas értékek, hogyha az év végére annyit tudna csökkenni az infláció, hogy a teljes átlagértékbe ne mi legyünk a csúcstartók értelemszerűen, és ennek két oka van is, hogy valószínű csökkenni fog. Egyrészt nyártól már a tavalyi bázis is magasabb, másrészt meg az élelmiszerek esetében is az a négy dolog, amit kiemel Dobrev Klára Szegeden, Szombathelyen, tej, kenyér, tojás, nem tudom mi a negyedik, azt mondta, hogy ez a négy volt a legnagyobb áremelkedést produkáló áru alapvetően. Ennek megnéztem mind a négynek a KSH szerinti havi átlagárát. A KSH szerinti havi átlagár mind a négy esetében már alacsonyabb, mint a csúcsérték a decemberi volt, hisz decemberben volt mind a négynek legmagasabb az értéke. Na most eleve az, hogy csökken az ár, ilyen nem nagyon szokott előfordulni. Én ilyenre nem igazán emlékszem. Akkor sem, amikor a tavalyi 15%-os inflációnál nagyobb volt a teljes infláció Magyarországon. 10 éven keresztül több mint 15% volt az infláció 1988-tól 97-ig tartó időben. Most itt nálunk egy ilyen kimagasló értékünk van, és bízunk benne, hogy lesz még egy a 23, de utána több már nem lesz. Tehát nem ilyen 10 éves időszakok, mint ugye ebbe Bokros csomagtól, Hornkormány, minden volt ebben az időszakban. A szakértők, igen. A Bokros csomag évében 28% fölötti volt az éves infláció. Csak hogy úgy nem. Próbáljunk emlékezni aki rá. Aki esetleg elfelejtette volna. Aki esetleg elfelejtette, vagy akkor még legózott, tegyük fel, és nem az inflációval foglalkozott, amikor Bokros volt a magyar pénzügyminiszter. De volt egyébként a rendszerváltás előtt környékén még ennél a 28-nál is magasabb, de ez a Bokros dolog, ez nagyon élő, azt hiszem. És hogyha más témákban gondolkod, tehát magyarul az inflációra visszatérve annyit talán mindenféleképpen figyeljünk, hogy egyrészt csökkennek az árak, ami unikális a magyar gazdaság történetben, nem jelentősen, nem ettől várjuk a nagy csökkenést, hanem attól, hogy a júliusi hónapoktól elkezdődött tavaly egy emelkedés, és néhol még 4%-nyi pontnyi havi emelkedés is volt, most az átmegy mínuszba, hogyha az árak nem mennek tovább. Tehát így október, november, decemberre egy számjegyűvé valamelyik hónapra egy számjegyűvé csökken valószínű az inflációs görbe, és az árcsökkenéshez, meg azon kívül, hogy a gazdasági versenyhivatal elkezdett dolgozni már ugye januártól, és ez érzékelhető is, tehát nem magától kezdett csökkenni mondjuk a tej ára, meg a tojás, meg a többi, vagy a tej fölé, mert a tej az éppen ugye benne volt a árplafonos termékek között, de a tej föl nem. Tehát nem magától kezdett egy picikét csökkenni, hanem attól, hogy a gazdasági versenyhivatal is jobban figyeli, jobban vizsgálja az egyes kereskedőket, de most azzal, hogy a május 1-től a tömegközlekedés is olcsóbb lett, vármegye bérlet, országbérlet. Míg tavaly vagy korábban Sárvár-Szombathely bérlet az mondjuk 30 000 forint volt, most 10 000 meg lehet venni. De szerintem az ország többi pontján is hasonló csökkenéseket azért láthattunk. Hát vajon mikor volt ilyen a Gyurcsány korszakban? Hát azért emlékszem. Én még mindig nem emlékszem rá. És én már nem legóztam akkor, amikor a Gyurcsány korszak volt, hisz a gyermekem is már élt akkor igazából. Tehát ez is csökkenteni fogja, illetve eleve én az applikációtól is sokat várok, az árösszehasonlító applikációtól, ami nem sokára jönni fog. Tehát csökkenés, itt meg magasabb bázis, a kettő szerintem lassan rendbe hozza az inflációt.
ami egy óriási pofon volt mindannyiunknak, magánember szintjén is, és a gazdaság szereplőinek is értelemszerűen. Igen, furcsa látni, amikor mindig elmondjuk, hogy a magyarországi baloldalt mennyire zavarják a számok, és ilyenkor, amikor ezek kiderülnek, akkor mindig csodálkozunk, hogy van egyáltalán, hogy merik kitenni ezeket a saját számításokat, vagy én nem is tudom, hogy honnan vett információkat. És egy picit visszatérve, mert ugye a családtámogatás is ugyanígy benne van ebben a pakliban, és ugye egy érintőlegesen már szóba került, hogy a termékenységi ráta így. Eszembe jutott az is, amikor Gyurcsány Ferenc talán egy éve, vagy nem is tudom mikor, mondta azt cinikusan, pökhendien, hogy miről beszél itt a kormány, nem is támogatja a családokat, mert hogy alattuk ráadásul ugye hasonló, vagy talán még egy picit több gyerek született, és azt természetesen megint elfelejtette, hogy a termékenységi ráta az megint egy másik dolog. Tehát, hogy jóval több ember csúnya szóval termelte ki azt a 90 ezer környéki éves születésszámot, mint most jóval kevesebb nőnek születik több gyermeket. Tehát az 1,29, vagy nem is tudom, hogy hol tartottunk most, 1,5 fölötti 1,6-os termékenységi ráta van, ha én jól emlékszem. És hát a családtámogatások tekintetében ez megint egy óriási hazugság duplán. Igen. A családtámogatásokról Szombathelyen kimondta Dobrev Klára, hogy csökkennek a családtámogatások a GDP-hez képest. Na most föltett egy számot, amit akárhogy számolok a GDP-ből visszafele, hogy vajon mennyi lehet, egy ilyen arányszámot tett föl, hogy vajon mennyi lehetett akkor, amit ő beleszámított, abban más nem kerülhetett bele, csak maximum a családi pótlék, a gyes, a gyed, meg a csed, amit ugye a gyerek fél éves kor ráig kaphat az anya, de ezen kívül rengeteg családtámogatási forma van. Nem kis nagyságrendet jelent az az összeg, ami a költségvetésben soha nem fog megjelenni, mert nem is folyik be adókedvezmény. A családi adókedvezmény a költségvetés soraiba nem található meg, mert nem befolyik és visszaosztja valahová a kormány. Akkor vannak olyan tételek, amik nem a szociális soron vannak, hogyha a könyvelők ezt így tudják követni a költségvetésbe, hanem egészen máshol, mert például a családok megtakarítását támogatják babakötvény kamatai, vagy a családok hitelfelvétele, kölcsönfelvétele lesz egyszerűbb, könnyebb, mert akár a törlesztő részleteket, akár a kamatokat támogatja, mint a babakölcsön, vagy a csók, vagy egy csomó ilyen. Még a diákhitelbe is kapnak azok az anyukák támogatást, akik korábban diákként fölvették, azoknak nem kell visszafizetni a diákhitelt úgy, hogyha jönnek a babák alapvetően. De van egy csomó olyan típusú családtámogatási forma, amelyik nem a költségvetésnek azon a során van, hogy szociális támogatások sora alapvetően. És ezért, én azt gondolom, talán ezért mondhatta azt Dobrev Klára Szombathelyen, de Szegeden már nem hallottam, hogy ezt említette volna, hogy a családtámogatásokkal is gond van. A tény, a valós talán tény... Talán nem véletlenül. Valószínű, igen. Ez szerintem egy ilyen ne is vegyünk mindent bele gondolat, csak egyet-kettőt próbáljuk meg bemazsolázni, igen. Tehát a valós tény az, hogy ilyen mértékű, több mint 5%, a GDP-nek több mint 5%-át családok támogatására költő kormánya Magyarországnak sem volt a gazdaság történetben, a világon is unikális alapvetően. De hogyha a családokra visszatérünk, hogy ennek mi a hatása? 2009 környékén még majdnem 1,5 millió olyan nő volt, aki 20 és 40 év közötti. Ugye ez a legaktívabb termékenységi korú. Most már 1,2 millióan vannak. Na most, hogyha 300 ezerrel csökken a létszáma, a legaktívabb gyermekvállalásban legaktívabb női korcsoportnak, akkor azért ne gondoljuk azt, hogy ugyanazt a létszámot, amit akkor 1,5 millió, ugyanazt a megszületett éves születési számot, mint amit 1,5 millió nő
nél történt, ugyanazt az 1,2 millió olyan nagyon gyorsan és könnyen tudja szintén hozni. És ezért fontos szerintem, fontosabb most jelen pillanatban a termékenységi rátát nézni. És hogy nagyon pontos legyek, 2011-ben volt a minimumértékünk 1,23. És most 1,61 volt 2021-ben az Eurostat legújabb száma szerint. A KSH picit máshogy nézi, ő azt nézi, hogy Magyarországon hány gyerek született, az Eurostatnak mindegy, hogy Magyarországon vagy hol, de hány magyar gyerek született, igazából ezért térnek egy picikét el az értékek, de már 1,5 környékén van az Európai Unió termékenységi rátája összesen, és a növekedés az itt van, a mi a körülöttünk levő országokban. Tehát ez a régió, ami inkább... Amelyiknél emelkedik, mert itt a családok gazdasági biztonságérzete javul, folyamatosan javul. Nyugat-Európában akár a migránsok, tehát a 2015 után is nagyon jelentős csökkenés volt alapvetően. Érdekes az, hogy a legutolsó Eurostat adatok szerint a legmagasabb termékenységi rátájú ország Franciaország, a második már Csehország, Románia, és mi is ott vagyunk az élbolyban már, pedig még nekünk javulni kell. Abszolút, viszont megmondom őszintén, annyira furcsa, hogyha az ember naív lenne, akkor azt gondolná, hogyha valamit nem tesznek be, és most mondjuk már láthatóan ki is vették, az pont a családtámogatás. Hát én amiben is azt gondolom. Ég és föld szinte minden szegmensben, de ha a családtámogatást nézzük, akkor olyan óriási a különbség, hogy egyszerűen furcsálja az ember, hogy Dobrev Klára és Gyurcsány Ferenc képes ezt egyáltalán témaként felhozni, és őket, saját magukat pozitívként, és a jelenlegi kormány családtámogatási rendszerét negatívként. Hát és épp ez az, hogy ők annak idején mindent megkurtítottak. Folyamatosan arról volt szó, hogy túl sok a három évig, túl sok az, hogy három évig fizetjük az anyákat otthon. Hát hogy lenne már túl sok alapvetően? Örüljünk annak, mert ez is hozzátartozik ahhoz, hogy aki akarja, válassza azt, hogy csak otthon van, és a gyermekét neveli, illetve ellátja a családot. Aki meg úgy gondolja, hogy a családanyagi biztonság érzetéhez fontos az, hogy ő is hozzátegyen, az tudjon vállalni munkát, akár heti egy napot, fél napot, akár hosszabbat is. Most a fél nappal kapcsolatban azért nem csak a családanyagi helyzete befolyásolja sokszor a hölgyeket, hanem eleve akkor, hogyha mi eltiltjuk őket a gyed alatt, gyes alatt a munkavégzéstől, akkor nagyon sok mindenkinek az előre meneteléből a tanulmányait is megtörte ez a dolog. Ha egy gyerek korábban jött, és mondjuk a szakorvosi vizsgát még nem tette le az anyuka, akkor az elméleti vizsgákat letehette, de nem tudott bizonyítani gyakorlatot. Holott neki a gyakorlat. Pont emiatt. Pontosan. Nem született. És holott neki a gyakorlathoz elég lett volna egy hetente egy 4 órás rendelés. Igazából. És nem csak az orvosokról van szó, hanem nagyon sok. Egyébként 2009-10 környékén az a 10 000-es születési szám csökkenés, az a házas és foglalkoztatott anyák esetében történt. És ez egyértelmű, hogy azok a nők ott nem merték vállalni a gyermeket, akarták, nem merték, aztán egyszer csak a biológia majd közbe szól, hogy ha nem segítünk ezekben a kicsit nehezebb, de rövid ideig tartó, tehát pár évig tartó, kicsit nehezebb élethelyzetekben a nőknek. És hogyha lélekszámról beszélünk, akkor van még egy statisztika, amit nagyon-nagyon szeretnek mostanában a nem csak Dobrev Klárék, hanem a teljes baloldal arról beszélni, hogy hogyan hagyják el a magyarok az anyaországot, a saját hazájukat, és ugye itt 700 ezer főről beszélnek most már, de mi az igazság, mert ebben valami egészen más számok vannak véletlenül egészen, megint. Egészen. Itt már megint ez a kiinni, kivinni történet zajlik. Láttak egyszer egy 700 ezres számot, nem tudom, hogy hol, mert az ENSZ statisztikákból kellett nekem kivarázsolni, hogy hol lehet egyáltalán a témában 700 ezer alapvetően, és azért ritkán szoktunk az statisztikák között mocorogni, inkább KSH meg Eurostat. Lényeg, 700 ezer számot megtaláltam, tisztelettel jelentem, de a tartalma az az, hogy a világon
700 ezer olyan ember van jelen pillanatban 2020-ban, aki nem magyar állam területén lakik, de magyar állam területén született. Most ebben bent van az is, aki 56-ba ment ki tőlünk. 400 ezer volt ennek a létszáma 1990-ben már. Mindenki bent van. Bent van az is, aki tavaly kapott egy egyéves ösztöndíjat Amerikába, és vitte a három gyerekét. Abba bent van a három gyerek, meg a két szülő is. Bocsánat, akkor mindenki csak bent van azt leszögezhetjük, hogy ha 90-től, tehát bő 30 év alatt nőtt ez a szám körülbelül 300 ezerrel, és akkor abba azért tegyük bele azokat, akik a Gyurcsány korszak alatt valóban nagyon sokan mentek el, és aztán később sokan jöttek vissza, tehát megint a saját hibájukat próbálják másra hárítani. Egyértelmű, és azért hozzá kell tenni ehhez a számhoz talán két másikat is, jó? Az egyik az az, hogy ugyanebben az N-statisztikában ott van a másik rublikában, a másik oszlopban, hogy egyébként meg 600 ezer olyan magyar állampolgár, magyar lakos, tehát a magyar lakosságon belül 600 ezer olyan lakos van, aki nem Magyarország területén született, de most itt él velünk honfitársunk. Tehát igazából nálunk az egyenleg az nagyon picike. Ugyan mínusz, de ilyen a mostani lakosság számhoz vetítve 1% környéki. Az Európai Unió országait kigyűjtögettem az N-statisztikákból, és összesen 3-4 olyan ország van, ahol ilyen plusz egy, mínusz 1%, tehát hogy nagyjából egyenlegben van a két dolog, akik elmentek tőlünk, meg akik hozzánk jöttek alapvetően. Érdekes, Észtország, Finnország, Magyarország, Ciprus. Ez a négy ország, aki a mínusz másfél meg a plusz másfél közötti egyenlegben van. Majd erre kell érdemes még... A többiek mind rosszabbak. A többiek vagy rosszabbak, a környezetünkben levő országok mind rosszabbak, Csehország is, nem csak Lengyelország, Románia, Bulgária. Sokkal többen mennek el tőlük, és kevesebben mennek hozzájuk oda, költöznek oda. A nyugat-európai országokban meg értelemszerűen pozitív a bevándorlási egyenleg, de ezek nem csak nem csak Kelet-Európából mentek át oda, hanem a világ minden pontjáról. Nálunk is igaz, hogy a világ minden pontjáról érkezett az a 600 ezer, de azért nagy részük az innen a környező országokból értelemszerűen szinte biztos. És van még egy statisztika, hogy ha már itt tartunk ebben a témában, a KSH évente kiadja a demográfián belül, hogy hányan költöznek ki, és hányan költöznek be hozzánk. 2016 óta a hozzánk beköltözők száma nagyobb, mint a kiköltözőké. A beköltözők között két csoportot különböztet meg a KSH, az egyik az az, akik Magyarországon születtek, és most visszaköltöznek hozzánk, kimentek, aztán visszaköltöznek, a másik csoport, aki nem Magyarországon született, és beköltözik hozzánk. Egyértelmű, hogy a visszaköltözők vannak többen a beköltözők között. Ez azért is érdekes, mert nagyon rövid idő alatt sikerült két újabb lufit kidurrantani, egyrészt ezt a kivándorlás mizériát, amit mindenféle plakátokon próbálnak érzékeltetni, hogy kiürül Magyarország a kormány miatt, és mennek a fiatalok, tehát ez gyorsan, tényszerűen számokkal cáfolható, valamint az is, hogy annyira élhetetlen hely Magyarország, hogy ide aztán senki nem akar jönni. Tehát ez nagyon röviden és számokkal lehet cáfolni. Jönnek annyian, mint ahányan elmennek. Ez szerintem egy egészséges dolog, mert én azért nem tartom egyébként egy lehetetlen dolognak, hogyha valaki a szakmája tanulása miatt, vagy azért, mert kap egy ösztöndíjat, vagy azért, mert valamit meg akar tanulni külföldön, kiköltözik, egy-két évet kint tölt, aztán visszajön. Mérnök vagyok, a mérnök ismerőseim közül nagyon sokan Amerikában, Írországban, mindenfele nagyon komoly IT világcégeknél dolgoznak pár évet, és érdekes módon, amikor jönnek a gyerekek, hazajönnek. Lehet, hogy azért, mert itthon van a nagymama és nagy segítség, lehet, hogy azért, mert Írországban sokkal drágább. És egy kicsit talán anyagilag, nem is kicsit, hanem nagyon erősen megterheli a családot, hogyha a gyerek megszületik. És lehet, hogy azért, mert nem Gyurcsány Ferencék vannak kormányon. Ez is lehet. És ez valószínűleg. Van-e olyan statisztika, olyan grafikon, amiben Dobrev Kláráék eltaláltak valamilyen igazságot? Vagy lassan körbejártunk mindent, és úgy tűnik, hogy az egész egy szemenszögött hazugság? Én olyan több mint tucatnyi grafikont láttam a szombathelyi műsorban még, Szegeden már csak ötöt, de én egyetlen egyet nem láttam olyat, amelyik
rendesen kezelte volna ezt a dolgot. Van egy ilyen, hogy a rákhalálozás. Ebben valószínű, hogy jó számot írtak fel. Ugye rákhalálozásba én érintett is vagyok, mert édesanyám is rákba halt meg, de még a rendszerváltás idején. Azóta figyelgetem, de mivel nem vagyok orvos, ezért csak külsősként szemlélgetem, mi mindig legrosszabbak egyike szoktunk lenni. Viszont a rákhalálozásba elfelejtették azt beírni, hogy az a szám, ami ott nagyon csúnya, és Európában az egyik legrosszabb, az már sokkal jobb, mint 10 évvel ezelőtt. A javulásunk, az elmúlt 10 évbeli csökkenés a rákhalálozások számában nagyobb, mint Európai Uniós átlag. Tehát igazából itt is egy jó folyamatban vagyunk már, itt kivételesen nem a régebbi adatokat írták föl, mint az inflációnál, ugye, meg mint a kereseteknél alapvetően, de azt elfelejtették mondani, hogy a folyamatunk azért javul. És én nagyon bízom benne, hogy egyszer az orvosok is megszólalnak, hogy hogy is állunk ezzel a rákhalálozással, és nem csak mérnöknek kell ebben a dologban számokat nézni. És van még talán egy nagyon érdekes statisztika itt az energiaárak emelkedése, a mostani orosz-ukrán háború miatti energiaválság, ahol ugye ugyanúgy megpróbáltak riogatni, de a számok itt is azt mutatják, hogy Nyugat-Európában több áldozata van ennek az energia emelkedésnek, illetve ennek az hisztériának is. Igen, ez azért nagyon érdekes, mert ugye 8-án volt a szombathelyi kampányrendezvénye Dobrev Klárának, és én utána 10-én az Economiston, nem az Eurostaton, az Economiston olvastam egy cikket, amit aztán láttam, hogy a magyar sajtóból többen idéztek, de csak a szövegrészét idéztek. És volt egy nagyon döbbenetes grafikon rajta, amit én szívesen ajánlok mindenkinek a figyelmébe. A tegnapi Mandiner cikkbe be is tettük alapvetően. Az a grafikon arról szólt, hogy megnézte az Economist azt, hogy Európai Unió 27 országába van-e összefüggés a lakossági energiaár mértéke, mert hatalmasat növekedett ez az energiaár, és a többlethalálozás között, a tavaly, vagy a most téli többlethalálozás között. November és februári adatokat vizsgáltak a halálozás esetén, és a 2015-19-es időszak átlagához, tehát ne ugye az legyen, hogy valahol éppen volt valami nagy influenza járvány, és ezért rossz az érték, ennek a 4 évnek az átlagához hasonlították ugyanabba az időszakba, tehát mindegyiket a saját időszakához vetítették hozzá. Körülbelül 7 olyan kis pöttyöcskét láttam a grafikonon, amelyik országban nem volt többlethalálozás. Magyarországon nem volt. Tehát ki is van írva külön, hogy Hungary, tehát hogy nehogy valaki a pöttyöt elnézze, nem minden pöttyre írták rá az Economiston az ország nevet. És a Magyarország pöttyöcskéje, ugye, tehát egyrészt a vízszintes tengely alatt volt, nem volt nálunk többlethalálozás, másrészt legközelebb van ahhoz a tengelyhez, amelyik, tehát legkisebb az értékünk a lakossági energia árakban alapvetően. Tehát mi itt is lent vagyunk, és az összes többi ország meg így megy fölfele. Tehát ahogy megy az energiaár, ahogy drágul az energiaár, úgy emelkedik a többlethalálozás. Európában összesen majdnem 150 ezres többlethalálozás volt. Ez ilyen 7% fölötti többlethalálozás érték. És összefüggést talált az Economista között, hogy ahol magas lett az energiaár, ott sokan nem merték a fűtést úgy használni, ahogy korábban, és akinek már eleve volt egy kis problémája, légzőszervi, szívérrendszeri, bármi más, hát az a halálozáshoz is vezethetett. Tehát magyarul kimondhatjuk jelen pillanatban azt, ugyan számolhatunk részletesebb adatokat is, hogy a magyar rezsiár kordában tartás, mondtuk régebben, hogy a rezsicsökkentés, most egy picit a gáznál emelkedett, de olyan mértékben emelkedett, hogy az egyik legkisebb emelkedésünk volt nekünk a gáz és a villany esetében is. Tehát nem emelkedtünk az EU átlag szintjén sem ebbe a két termékcsoportba. Tehát, hogy a rezsiár kordában tartás az magyar életeket mentett. Én azt gondolom, hogy erre azért érdemes odafigyelni. És nem úgy van, ahogy előadásokon hallottuk, mert én egyébként erre az Economist cikkre valószínűleg azért figyeltem ilyen szinten, hogy rá 2 napra jött ki, mint ahogy Szombathelyt hallottam, mert Szombathelyen az hangzott el, hogy csúcson vannak az árak, és a legmagasabbak az árak, és legalacsonyabbak a bérek.
Először is az áraink nem a legmagasabbak, harmadik, negyedik legalacsonyabbak Európában, a béreink meg olyanok, hogy 80 még mögöttünk vannak, ugye az előbb ezzel kezdtük a beszélgetést. Ami elképesztő mennyiségű hazugságról sikerült lerántani a leptet, nagyon szépen köszönjük Szalai Piroskának, hogy itt volt és elmondta, de ahogy figyeljük és közeledik az önkormányzati választások ideje, valószínűleg többször kell majd még beszélnünk, és valószínűleg több grafikonról lesz majd szó, és több hazugságról. Nagyon köszönjük, hogy segített nekünk ebben. Örömmel hozok grafikonokat, ezt szerintem aki ismer, tudja. De ti pedig ne dőljetek be a baloldal újabb hazugságainak, hiszen nagyon gyorsan cáfolható, ezért inkább figyeljétek azt, hogy mit mondanak azok, akik valóban értenek ehhez a történethez, és valóban szakértők. Találkozunk legközelebb is a mi kérdezünkben a pestisrácok.hu-nál, addig is nagyon szép napot kívánunk nektek, sziasztok!